Közel 600 idős vagy tartósan beteg ember részesül házi segítségnyújtásban Nyíregyházán, környékén és a Bokortanyákon. Általában napi 4 órában látogatják az ellátottakat a gondozók, akik segítenek bevásárolni, ebédet visznek számukra, kiváltják gyógyszereiket. A szociális törvény módosítása érinti az ellátást, nem szab időkorlátot. Házi segítségnyújtás keretében azokat a személyeket látják el, akik otthonukban önmaguk ellátására részben képesek. Szükségletvizsgálatuk alapján a gondozásuk indokolt, kérik és elfogadják a segítségnyújtást. A jogszabály szerint házi segítségnyújtásra az jogosult, aki betöltötte 18. életévét, aki segítségre szorul mozgásában korlátozott, akinek egészségkárosodása van, vagy elérte a nyugdíjas korhatárt. A rászoruló továbbra is önállóan saját otthonában él és ott kap segítséget. A gondozó bevásárol számára, gyógyszert vált ki, hivatalos ügyeket intéz. Akik önellátásukban korlátozottak, nekik öltözködésben, étkezésben is segítenek. A Szociális Gondozási Központ 7 házi gondozó körzetet működtet Nyíregyháza város területén, Nyíregyháza és Nyírpazony közigazgatási területén, sőt a Bokortanyákon közel 2000 ellátott van a rendszerben. Házi segítségnyújtásban közel 600-an részesülnek. A központ 75 gondozója végzi a munkát. Korábban napi legalább egy, legfeljebb 4 óra gondozásra lehetett jogosultságot szerezni. Januártól a törvény módosítása értelmében viszont nincs időkorlát. Folytatjuk a témát itt a stúdióban. Szilvásiné Bojda Márta a vendégem. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! No, hát akkor a törvény az úgy fogalmaz, hogy nincs időkorlát, valamilyen szinten mégiscsak van időkorlát, hiszen hogyha egy államilag finanszírozott intézmény látja el ezt a munkát, akkor az állami finanszírozás korlátot szab. Viszont több lehetősége van az ellátottnak abban, hogy megválaszthatja, hány órában szeretné az ellátást kapni. Hogyan működik ez a gyakorlat? És mit ír elő a törvény? Tulajdonképpen a törvény eddigi szabályozásában az volt benne, hogy maximum 4 óra gondozási időt lehet egy ellátottnak nyújtani, egy házi gondozásra szorulónak nyújtani, ha a szolgáltatónak van erre kapacitása, és természetesen, ha állami finanszírozást vesz ehhez igénybe. Eddig nem volt hivatalosan keret arra, hogyha valaki igényli a 4 órán túli ellátást, és nem vesz hozzá igénybe állami támogatást, akkor nem történt semmi, megpróbált maszekgondozó nőket vállalkozásban így úgy amúgy megoldani mindenki másféleképpen a 4 órán túli gondozást. Most azonban az az új változás valóban a szociális törvényben, hogy lehetőséget biztosít arra, hogy azok az ellátottak és azok a szolgáltatók, akik ezt meg tudják valósítani, az ellátottak részére biztosíthatnak akár egésznapos 4 órán túli ellátást is, akkor, ha nem vesz hozzá igénybe állami támogatást, és ha ezt az ellátott meg tudja fizetni, a meg tudja fizetni azt jelenti, hogy a szolgáltatási önköltséget kell ráterhelni gyakorlatilag az ellátottra. Tehát, ha valaki képes ezt megfizetni, akkor igénybe vehet 4 órán túli, akár 8 órás ellátást is. És valójában a 4 órán felüli díjat kell megfizetnie saját zsebből, vagy pedig itt egy másfajta díjfizetés, vagy díjszabás érvényesül. Igen. Egy másfajta díjszabás érvényesül. Az egyik kategória, ahol állami támogatást vesznek igénybe, ott maximalizálja 4 órában a maximumot. A másik kategória, ahol állami támogatást nem vesz igénybe, és ott az ellátott, mint egy kívánsága, vagy szükséglete szerint lehet finanszírozva elvégezni ezt a feladatot. Igen, beszélgetünk erről azért, mert hogy nem csak az állami szektorban végezhetnek ilyen feladatot, hanem az egyházi vagy civil szervezetek is végezhetnek ilyen szolgáltatást, de mi a jellemző? Igazából az állami szférában működik-e több ilyen gondozási központ, ahonnan ezt az ellátást igénybe vehetik a rászorulók? Természetesen országosan nagyon sok önkormányzat vagy települési önkormányzat kistérség által fenntart
alatt ilyen házi segítségnyújtó szolgálat működik, akár önállóan, akár integrált más szociális szolgáltatásokkal összevontan. De valóban így van, hogy országos szinten nem csak önkormányzati szolgáltatók, hanem egyházi, civil és non-profit vállalkozások is vannak, akikre a törvények ugyanúgy változnak, vonatkoznak nyilvánvalóan. A házi segítségnyújtásra vonatkoztatva a regionális hálózat is alakult ezen a szakterületen. Mi lesz ennek a hálózatnak a szakmai feladata? Ennek hálózatnak ön a vezetője egyébként? Az Észak-Alföldi regionális hálózatnak én vagyok a koordinátora, ami azt jelenti, hogy országosan a Nemzeti Rehabilitációs és Szociális Intézmény, ami már 2017-re más területeken kezdte el a munkáját, tehát gyakorlatilag az intézmény maga integrálásra került minisztériumba és más felügyeleti szervekhez, de a regionális hálózat gyakorlatilag fennmaradt. Ez azt jelenti, hogy a régi régiós felosztások szerint gyakorlatilag egy hálózatot hoztak létre, ami a kommunikációt segíti, pontosan az előbb említett szolgáltatók között. Mert hiszen egy kis településen működő civil szervezet által üzemeltetett szociális szolgáltatónak sokkal kevesebb esélye van hozzájutni információkhoz első kézből, mint mondjuk egy megyeszékhelyen élő ugyanilyen szolgáltatónak. Ez a regionális szervezet Hajdú-Bihar megyét, Szolnok megyét és Szabolcs megyét fogja össze itt az Észak-Alföldi régióban. Hogyha egy picit a házi segítségnyújtásnál maradunk, akkor az idősellátásban egyre inkább azt preferálják, azt helyezik előtérbe, hogy amíg lehet, addig otthon vegye igénybe a szolgáltatást, az ellátást az idős ember vagy a rászoruló ember. Ez sok esetben hasznosabb vagy sokkal jobb, mintha a bentlakásos intézményt választanák a hozzátartozók? Mi a tapasztalatuk? Természetesen a saját otthonában való gondozás sokkal megnyugtatóbb az ellátott számára. Gyakorlatilag 75 éven felüli emberekről beszélünk, akinek a környezetváltozás nagy traumát okoz, nem csak fizikai, hanem lelki traumát is. Nagyon sokan vannak az idős emberek között 75 éves kor fölött, akiknél már elkezdődik a dementálódás, akik már olyan agyi történéseken mennek keresztül, ahol a környezetváltozás nagyban befolyásolja az egészségi állapotát. Ezért sokkal biztonságosabb saját környezetében, ha van erre lehetőség, ellátni őket, gondozni őket, figyelni rájuk. Gyakorlatilag a házi segítségnyújtás ebben ad lehetőséget, és nagyon sokszor az idős ember maga is fölismeri, hogy ő a saját környezetében sokkal jobban érzi magát, sokkal jobban el tudja látni magát egy kis segítséggel, mint hogyha egy idős otthonba vonulna. Nagyon röviden, mert nincs időnk már, hogy kik végezhetnek házi segítségnyújtást. Az probléma volt néhány évvel ezelőtt, hogy kisebb településeken a közfoglalkoztatottakat is bevonták ebbe a feladatba, vagy erre a feladatkörre befogták őket. Ezt nem lehet így jogszabály szerint. Így van. Csak szakképzett gondozónők végezhetik a gondozási feladatokat. Valóban be lehet közmunkásokat vonni, de nem a gondozási részébe, a házi segítségnyújtás gondozási részébe, hanem a segítési folyamatba. Itt az elszámolásra figyelni kell. A segítési folyamatban a bevásárlás, postán befizetés, gyógyszerkiváltás, tehát a segítő folyamatokban, a törvény ezt pontosan szabályozza, hogy melyek a segítő folyamatok, ezekbe be lehet vonni nem szakképzett embereket, egyébként pedig a gondozást magát csak szakképzett emberek végezhetik. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Én is köszönöm.